Sziasztok srácok! Na az a helyzet, hogy kaptam egy hatalmas nagy doboz legót, ilyen ömlesztettet, de van vagy 20 kiló tényleg, és nagyon régi dolgok vannak benne, ugye 80-as, 90-es évek szettjei, vagy témái, tehát hogy mint láthatjátok azért megtalálható benne Fabuland, akkor ilyen space figurák, stb. Tehát meg kicsit belenéztem, és arra gondoltam, hogy kiborítom, kiválogatom nagyjából belőle a kincseket, és megnézzük, hogy mit találunk benne, mert azért biztos, hogy lesz benne egy-két érdekes dolog. Láthatjátok, kaptam egy csomó plétet hozzá, ezek ilyen nagyon régi plétek, ilyen útelemekkel, úttal felfestve. Van benne egy doboz, amit még nem bontottam ki, megnézem, de ahogy elnézegettem így a dobozát, ez ilyen világító dolgok voltak benne, tehát hogy ezzel lehetett dekorálni a régi épületeket, vagy éppen járműveket, és még itt van rajta az ára is. 18 márka volt annó. Nagyon durva, és hogy hallom, van is benne valami, és ezt most kis bontom. Nézzük meg, hogy mi van benne. Basszus. És megvan benne kábelek. Az aksi, ahogy látom, hiányzik, viszont megvannak a kábelei. És még a világító kockák is megvannak. És nézzétek, tök jó állapotban van ahhoz képest. Hihetetlen. És mi van még a dobozban? És megvan még az összeszerelés utasítása is. Ez hihetetlen tényleg. Ezt egy idősebb házaspártól hoztam el, tőlük kaptam, és ahhoz képest nagyon vigyáztak rá. Hihetetlen, nem is láttam még ilyet. Nézzétek meg, itt van egy ilyen kis kép, hogy világít a falu vagy a város, és akkor itt van, hogy miket lehetett belőle csinálni. Látjátok, kell hozzá egy aksi, ami sajnos így nem látok benne, aztán lehet, hogy későbbiekben benne lesz, és megtalálom. Aztán még így első ránézés, hoppá! Van itt még egy valami nagy hajó, sajnos látszik, hogy a fehér elemek hogy el vannak sárgulva már, nagyon. Ez biztos, hogy sokat volt a napon, illetve le van róla kopva matrica, de ahogy elnézem, ez a 40-21-es készlet lehetett. Láthatjátok, van rengeteg ló, még több fabuland járművek, van benne valami árbóc, úgyhogy az is lehet, hogy még hajót fogok még benne találni, ami kalózhajó jó lenne. Még egy ilyen hajó, rengeteg ló, minifigurák, úgyhogy kiborítom, és megnézzük, hogy miket találok benne. Muszáj voltam a földre kiborítani, mert egyszerűen nincs akkora asztalom, ahova elfért volna ez a mennyiség. Úgyhogy hát, mint látjátok, most lesz mit csináljak. Igazából fogalmam sincs, hogy mi lesz a sorsa. Egyőre szeretném kibányászni belőle azt, ami értékesebb, vagy jobban néz ki. Látjátok, itt esernyő, sajnos törött. Szeretném belőle kibányászni az, ami még menthető, jó állapotban van, és aztán eldöntöm, hogy mi lesz a sorsa. Valószínűleg, ami olyan, az megy a tricklinkre. Óha, mit találtam, nézzük csak meg. Szegényként jól össze van állva. De úgy nézem, ez egy összeszerelési lenne. Valamilyen kastélyos készlet, ha jól látom. Megpróbálom kinyitni óvatosan. Jó régi dolgok vannak itt. Láthatjátok, azért ez brutálisan régi. Ez jó lenne, ezt a vállat, hogyha össze tudnám belőle pattintani. Úgyhogy azért mondom, nem tudom, mi lesz a sorsa, átnézzük, és aztán átválogatom, és kiderül. Aztán pedig jövök majd nektek a felsorolásra, hogy miket találtam. Most srácok, odáig jutott a dolog, hogy elkezdtem szétválogatni, de hát nézzétek, hogy mennyi minden van. Ez mind ló, brutális. Ez mind a fabulandos figurák. Nézzétek, ilyen fabulandos épület, mondjuk elég koszos szegénykém, de el lehet takarítani. Akkor
Sajnos ez törött, ez is egy ilyen fabulandos épületecske. Aztán gyűlnek a díszítő elemek, ugye sisakokra. Sisakok is gyűlnek szépen minifigura halom. Nyakukra való dolgok, pajzsok, brutál mennyiségben, ezek közül találtam is egy szebbet. Nézzétek meg, nem nagyon láttam még ilyet, de tök jól néz ki, és nézzétek meg, milyen szép állapotban van. Aztán ugye gyűlnek a zászlók, ez a Wolfpack-es, ez tök jól néz ki, ehhez vannak egyébként figurák is, ilyen Wolfpack figura. Akkor találtam ilyen régi Castle-ösből ilyen szellemet, akkor kalóz, nagyon jól néz ki. Vannak space-es minifigurák, ez is nézzétek, milyen jól néz ki. Aztán hát még majd rendet kell csinálni, szétválogatni mindent teljesen, és akkor összerakni a figurákat. Találtam ágyút is, ez is egész jól néz ki. Találtam ilyen árbócot, úgyhogy még közel sincs vége, de alakul a dolog. És nézzétek, hogy a félretettem, ami úgy gondolom, hogy izgalmasabb, de hát kicsit káosz van még. Na srácok, sikerült szétszortírozni a dolgokat. Ez, ami megmaradt, igazából ez mind igazából csak alkatrész, ugye, amiket már mutattam, a különlegesebb dolgok, ezeket egyelőre benne hagyom ebbe a dobozba. Nem tudom még mi lesz a sorsuk még mindig. Volt benne egy csomó ilyen, hát ezt nem is tudom mi, de aztán később rájöttem, hogy igazából a régi ilyen kiegészítők voltak ebbe úgy belerakva. Ugye ezek a fejdíszek, meg stb. Ebben voltak itt beleolvasztva lényeg, és ebből kellett kipattintani. Ebből is van nagyon sok benne. Nyilván ez szemét, semmi. Úgyhogy igen. Ez ami így megmaradt. És ugye szétszortíroztam ugye az izgalmasabb dolgokat, és ezeket fogjuk megnézni mindjárt. Az első, amit úgy kiszedtem az ömlesztettből, és amit úgy izgalmasabbnak találtam, azok nyilván a növényzet, és hát a fák. Látjátok, van mindenféle méretben, sajnos ez egy kicsit el van görbülve, de nem baj. Ugye van itt pálmafa, nagyon jó a kalózos készletekhez, és mindenféle fa, ugye nyilván kastélydíszítéshez, vagy épület, tehát egy kis kertet csinálni, szerintem tök jó. Ezek nyilván jó állapotban is vannak, és használhatók még, és föl lehet rakni őket a Bricklinkre. Aztán szedtem ki érdekesebb dolgokat, ezek ilyen feljárók, vagy nem is tudom pontosan, hogy ez micsoda, de ez is valami kastélyos készletnek az alkatrésze. Nem tudom, hogy ez most várfal volt, vagy valami feljáró, sajnos ezt nem tudom megmondani. Kiszedtem csomó ilyen ládikát, ilyen kis tárolóhordókat, előkerült nyilván ágyú, ezt már ugye mutattam, aztán különböző alkatrészek, árbócok, ebből van is 2, hál' Istennek, és nem törött. Aztán van itt egy komplet árbóc, egészen jó állapotban, egy kis lépcső, most láttam még előtte ilyet. Aztán, hogy tovább haladunk, találtam nyilván ilyen technik dolgokat, ez ugye ez a levegőt pumpál, van belőle még egy, csak sajnos erre hiányzik a rugó. Aztán találtam ilyen hajónak a kormányát, kétféle hajót, egy ilyen sárga, egy ilyen szélesebb, nagyobb hajót, kisebb hajót, abban ugye beletettem az aranyat, úgyhogy ez is egy izgalmasabb dolog, ilyen nagyobb ládikákat, ilyen barnából ilyen nagyot még nem is láttam, van a kékből is, van 2 felmatricázva, én szerintem egyébként ez Fabulanthoz tartozik. Aztán találtam még itt ilyen, ez is régi technik, valami szerkezet, illetve egy ilyen, hát szerintem ez vagy egy várnak a kapu felnyitója, hogy ez is valami technik, régi technik készletnek a alkatrésze, nem tudom behatárolni, de szerintem biztos, hogy értékesebb dolog. Aztán vannak még ilyen, ez is kis ilyen ládikaszerűségek, sikerült kiszednem valamennyi plétet, 3 darabot, ami még úgy jobb állapotú volt. És van itt egy ilyen híd is, csak sajnos ez a híd az el van törve, vagy hát így meg van görbülve is. Hát nincs a legjobb állapotban, de talán még eladható. Aztán, hogy haladunk tovább, vannak ilyen duplókerítések, régi duplókerítések, némelyik, látjátok, nincs olyan túl jó állapotban, de vannak köztük egészen szép állapotúak is. Ezek utána ránéztem, rákerestem, és ezek a dupló
ezek duplók voltak annó. Aztán vannak itt ilyen fabulandos járműnek a alaplapjai, van kisebb-nagyobb, vagy másféle színben is nyilván, de azok sajnos töröttek voltak. Aztán vannak itt ilyen fabulandos kiegészítők, mint porszívó, demijohn, fényképező, akkor kis locsolókanna, illetve egy ilyen csákányszerűség. Aztán vannak itt ilyen motorok, meg bicikli, ezek is jó régiek. Sajnos itt is az egyiknek el van törve már a fogója, de nem baj. Aztán van itt valami igazán nehéz elem, nem tudom, hogy ez minek az alkatrésze, de viszont tényleg ennek rendesen súlya van, srácok. Azért szedtem ki, mert utána akarok nézni, hogy ez mégis micsoda. Aztán van itt ilyen kis tömpernek a billencs része. Aztán megyünk tovább, akkor ilyen kis fabulandos asztalok, székek, ilyen kis printelt panelek. Akkor itt is vannak ilyen printelt alkatrészek, ilyen kis régi autókból. Akkor itt is van valami, hát nem tudom, szerintem ez valami kampós valami lehet. Itt is van egy ilyen kis vontató. Akkor látjátok itt ezt is ilyen kis fabulandos matricás. Pontosabban, nem, ez printelt alkatrész. Még több printelt alkatrész. Aztán ilyen kis, nem tudom ezek micsodák, ezek cilinderek talán, nem tudom. Akkor ilyen tányér, ezt se tudom, hogy mi lehet, még nem néztem utána, viszont Lego. Aztán vannak itt ilyen kis esernyők, ez meg van teljes egészében, hál' Istennek jó állapotban is van. Azt hiszem valamelyik el van törve, látjátok, itt ez egy kicsit el van már törve, ezek az esernyők vagy napernyők, printelt napernyő, akkor egy ilyen kis létra, úgy találtam. Ez valami régi autónak a kipufogója, először azt hittem nem Lego, de ez is Lego. Akkor ilyen kis tetőelemek, amik szerintem egészen jól is néznek ki, nekem tetszik ez a tetőelem, van kétféle színben, tök jól néz ki. Aztán még egy kis printelt alkatrész, ez valaminek a kosara. Akkor megyünk tovább, itt vannak ilyen fabulandos járművek, illetve van egy talicska. Akkor most rájöttem, hogy akkor ez is az annak a kereke. Jó, de jó. Na, akkor most így hirtelen rá is jöttem, hogy akkor ez micsoda. Viszont akkor ennek hiányzik a másik oldala. Mert van itt még egy talicska. Még hiányzott a kereke, akkor ez meg van oldva. Akkor van itt egy ilyen kis babakocsi. Láthatjátok, elég koszos, tehát ezért egy alapos tisztítás ráfér mindre. Akkor vannak ilyen kis motorok. Ebből is van többféle. Van, aminek hátul van a tartója, valaminek elő van így a tároló része. Látjátok, ebből is van többféle. Akkor vannak ezek a kis fabulandos sima motorok. Ebből is van piros-kék, illetve a rávaló. Hát ezek a kis puttony. Ebből is van fekete, van fehér, meg van ez a Earth Orange színű. Aztán valami kis citis tűzoltós valami. Úgyhogy van bőven cucc, és mutogatom még tovább, hogy mik vannak még. Aztán folytatva a fabulandos témakört, egészen szép mennyiségű figurát sikerült kimentenem a dobozból. Vannak köztük egészen jó állapotúak, viszont van egy-két eléggé megviselt, mondjuk úgy. Például van itt ez a Nyuszi, ennek nincs meg a karja, illetve ennek a cicának itt már el van teljesen sárgulva a feje. Itt meg nem mondom milyen állat ez, varjúnak. Le van kopva a csőréről a festék, viszont nem nagyon láttam még előtte fabulandos figurákat, hogy ez nekem kimaradtak gyerekkoromból, viszont tényleg brutális mennyiségűt ki tudtam belőle szedni. Ugye itt vannak ezek a fa elemek, amiket már mutattam, úgyhogy hát meglássuk, milyen értéket lehet ezekből kihozni. Megpróbálom a legjobbat igazából, amit el lehet adni, azt szeretnék eladni. Ezekből nem gyűjtöm őket, úgyhogy meg azért egy-kettőnek megtaláltam a kezét, és hát a kezét, még kezeit, úgyhogy ki lesznek pótolva, megpróbálom szépen megtisztogatni, aztán meglátjuk, hogy mit lehet belőlük kihozni. Szóval a következő, amit meg akarok mutatni, ezek a nagyobb elemek, ugye látjátok, vannak itt ilyen transzparens, hát ez nem is tudom milyennek a rendes neve, de mindig ilyen transzparens elemek. Ebből is volt több fajta benne, és ennek több darab. Akkor voltak itt ilyen
várnak a falai, nézzétek meg, tök jó állapotban, szépen megmaradt, nagyon minimális karc van rajta, és biztos van vagy 40 éves, úgyhogy ahhoz képest tök szép állapotban. Vannak ilyen börtönkapuk, vagy kapuk, ezek is tök jó állapotban vannak, és nincsenek eltörve. Vannak benne, mint mondtam, különböző transzparens elemek. Akkor, amit még meg akartam mutatni, ez ilyen, hát ezt nem is tudom, ez igazából van tetőajtó, vagy nem is tudom, ez milyen elem. Előtte nem nagyon láttam ilyet, de látjátok, ezt valahogy rá lehet így rakni, és akkor így oldalra kinyílik az ajtó, vagy csapóajtó, vagy nem is tudom, hogy ez mi ez. Igazából sose láttam ilyet előtte. Aztán van itt még egy ilyen fabulandos ilyen lépcső. Először azt hittem, hogy ez nem Lego, de aztán kiderült, hogy mégis. Sajnos itt el van törve, de tök jó. Ez is biztos, hogy van vagy 40 éves. Nagyon durva. És tényleg előtte sose láttam még ilyen Lego elemet. Aztán igen, ennek a legtöbbje ilyen transzparens elemek, ilyen nagyobb elemek, ajtók, akkor ilyen várfalak, szikla, és így ilyeneket sikerült összeszednem belőle, illetve ilyen különleges alakzatú Lego elemek, ilyet sem láttam még előtte például soha. Akkor nagyjából ezekkel volt tele a doboz. Itt is van egy ilyen érdekesebb valami, rugós, fogalmam sincs minek, ami ez. Tehát, hogy hova tartozik, milyen készletben volt, vagy mi a célja ennek. Akkor ez is egy érdekesebb alkatrész. Ilyet se láttam előtte, ezt se tudom, hogy mihez való. Úgyhogy ezért voltak benne ilyen izgalmas dolgok, és még mindig nincs vége. Sikerült összeszedni a dobozból egész nagy mennyiségű lovat. Igazából van benne 3 vagy 4 fajta, mert megnézték, van ez a fekete, a fehér, van ez a barna, és van ez a másik fajta barna ló, igazából annyi sörénye is meg van festve, úgyhogy némelyik nagyon-nagyon szép állapotban, némelyik fehér el van már egy kicsit sárgulva, de még lehet, hogy meg lehet menteni. A takarítás rájuk fél, és igazából ez is tök nagy kincs, én szerintem, ezek a lovak, főleg a kastélyos témakörhöz szerintem nagyon-nagyon király. Akkor van még itt, találtam még benne cápát, egyet. Akkor van itt ez, ami szerintem egy tök érdekes dolog, egy ilyen kis kalitkába zárt madár. Megnézzétek, ilyet se láttam még előtte, ez is valami nagyon régi lehet. És akkor igazából benne van a kalitkába a kis madár, és igen, ez is Lego. Aztán sikerült papagályokat kiszedni. Ezek is egész szép állapotban vannak, illetve majmok, ami még jó állapotban is több darab van benne, illetve, ugye mutatom, lovakhoz természetesen sikerült páncélokat is megmenteni, és egyik sincs eltörve, gyönyörű állapotban vannak, 3 fajtát találtam benne, úgyhogy igazából nagyon király, ezeknek nagyon örülök. Aztán még sikerült kiszedni természetesen több fajta ilyen kereket, nyerget, úgyhogy látjátok, itt is van, ebből is van mennyiség. Jó, tettem oda bele üléseket is, minden ilyen dolghoz kapcsolódó dolog. Nyerget tényleg többféle színben, kereket a kis szekerekhez, úgyhogy egészen jó cuccokat találtam ebben az ömlesztetben. A végére hagytam igazából a legizgalmasabb dolgokat. Ugye itt vannak ezek a zászlók, illetve táblák, szerintem baromi jól néznek ki, és ezek tényleg mind nagyon jó állapotban. Nézzétek meg, Wolfpack-es, valahol egyébként kéne még legyen, tehát valahogy kéne legyen még egy, akkor ez a kesztlős, ez is kesztlős, úgyhogy ezek ilyen tök szép állapotban vannak, és nagyon-nagyon jól néznek ki. Akkor ilyen zászlók, meg táblák, még több ilyen zászló, ugye természetesen a minifigurák, támennyiséget össze tudtam beleszedni. Valamelyik tök jó állapotban, valami kevésbé, ami izgalmasabb, ugye ez a szellem, akkor van benne régi fajta Wolfpack-es minifigura, akkor van itt például ilyen régi Space-es minifigura, ami szerintem nagyon jól néz ki és nagyon jó állapotban. Akkor mondtam, Wolfpack-es
Nyilván meg kell nézni, hogy ez a lábvaló hozzá, meg ez a sisak, meg mit tudom én, ezeket még át kell válogatni, össze kell rakni, viszont tényleg tetemes mennyiségű minifigurát tudtam belőle összeszedni, és még tényleg egészen remek állapotban. Ezek a nagyon régi, nagyfejű figurák, ez is brutál, tehát nem is tudom, ez is szerintem van, hogy 40 éves, ha nem több. Akkor van itt egy kalóz, ő kiváló állapotban, nagyon szép minifigura. Vannak ilyen Robin Hoodos figurák, jó, nyilván lehet, hogy itt ez nem hozzávaló, nem tudom, ezeket még ezeket nagyon át kell nézni, össze kell rakjam, akkor ez is például egy nagyon jó minifigura, nagyon szépen néz ki, és tényleg vigyáztak rá, nyilván van azért benne egy-két ilyen, ami hát megsínlette az idő, de szerintem jártam, nézzétek meg, ez is jó pofa. Van rajta egy ilyen kis ló, azt szerintem valami lovardás kislány, de szerintem kéne, azt hiszem egy haja nem, és akkor ez talán, ez egy fullos minifigura. Akkor nagyon space-es minifiguránk. Nagyon sokféle fajta minifigura van itt. Még egy Wolfpack-es, tök jó a torzója. Aztán ugye kiegészítők közül, ugye a pajzsok, amik nézzétek, nagyon sokféle fajta. Ez valamilyen, ez ilyen Dark Forest-es, ennek utána néztem, ez ilyen Dark Forest-es pajzs, Wolfpack-es pajzs, régi fajta. Ugye ezek a kör alakú pajzsok, ebből is van benne egy pár darab, és tudom, hogy ez egy drágább dolog. Akkor milyen van még itt, ez is nagyon jól néz ki, szép állapotban van ez a fajta is, úgyhogy tényleg tele van kincsekkel, vagy tele volt kincsekkel az ömlesztett, amit tudtam, kiszedtem belőle, úgyhogy jól jártam, hál' Istennek. Vannak itt ugye a vára, pontosabban a minifigurára rakható dolgok, ez is egy érdekesebb. Szerintem ez egy space-es minifigura kiegészítő, ilyet sem láttam még korábban. Valami űrhajósnak a pekje, vagy nem tudom. Van itt ilyen fabulandos kis hátizsák, benne akadva a space-es tasak, úgyhogy nézzétek, így tegezek, nagyon sok. Aztán ugye ezek a sisakra való kiegészítők, ezekből mindenféle színből nagyon sok, ezek több fajta van. Ebből is van egy jó pár darab. Aztán persze a sisakok, amiből hát ebből is van brutál mennyiség, és vannak ritkább dolgok, mint például ez a zöld Robin Hoodos sisak, azt hiszem ebből van való barna is, például itt. Látjátok, tök szép állapotban. Akkor ugye ezek a katonáknak a sisakjai, van ilyen katonasisak is. Ez is valami sisak, ennek még nem néztem utána, hogy ez milyen minifigurának a sisakja vagy csukjája, ez is érdekes. Akkor valahol, mindjárt mutatom, van ez a fajta, ez baromi jól néz ki, nagyon tetszik, és ez is tudom, hogy ez egy drágább darab. Úgyhogy, és nézzétek meg, fegyverek, illetve kiegészítőkből, és összejött ez meg az. Kedvencem, ez a fabulandos horgászbot, elég viccesen néz ki, de ebből is van kettő, vannak ilyen gerebjék, ugye íjak is, mindenféle bárdok, ebből is van fekete-barna, illetve ebben a sötét, ez a régi dark grey színben, akkor ilyen, ezt nem tudom micsoda, kardok, tehát azért összejött egy kis ez meg az. Úgyhogy srácok, ez volt a bemutató, nem bemutató, igazából a kincskeresés. Ugye, hogyha szeretnétek ilyen hasonló tartalmakat, akkor írjátok meg kommentbe, főleg, hogyha szeretitek az ilyesmit, iratkozzatok fel a csatornára, és további szép napot nektek. Sziasztok!